A selejtezők után úgy tűnt, a Szárszónak befellegzett. És most akkor úgy tűnik, hogy a Szárszó 5-3 ennyit tud? A szurkolók és a média kitartottak a csapat mellett. Hát szerintem ez formai kérdés volt, csak... Mi hiszünk abban, hogy a Szárszó eljuthat a dobogó csúcsára. És aztán a nehéz időszakra azért most már két nem jót is csinál. csináltunk valami jót is. Reform vagy bukás. Hát igen, a következő meccs az kockázatos lesz. De megteszünk mindent. Bandolino úr bejelentése, hát nem kis sportkavart mondhatjuk. Az utolsó esélyt megragadva, a csoportkör legerősebb csapatát legyőzve, az együtt Szárszóért tovább jutott. A vége 7-4 lett, ugye? Ezek után egy még nagyobb bombát robbantott az Egyesült 12. BCD. Az együtt Szárszóért összecsap a 12F, azaz a Gryffindor csapatával. Hány góllal fog nyerni a Szárszó? 600-700. Legyőzi. Mindig is legyőzte. Azt gondolom, ez egy nagyon nagy A meglepetés. 12. D-s különítmény valóban a siker kulcsa lett. Végül az előrehozott döntőn minden összejött. 9-3 Szárszó győzelem. De vajon fel tudja-e venni a kesztyűt a végzős csapat? Vissza tud-e vágni a múltbéli sérelmekért? Meg tudja-e törni a 10-es átkot? Pénteken minden kiderül.